1848. februárjában Párizsban 100 000 ember kelt fel a gyűlölt király Lajos Fülöp 100 000 katonája ellen. Kitört a párizsi forradalom. Kicsivel később Bécsben is kigyullad a forradalom lángja, követi Berlin, a délvidék. Egész Európa mozog. Egy gondolat veszi át egész Európát, hogy a létező állapot többé nem maradhat. Március 14-én este eljutott Pestre a bécsi forradalom híre. Ez arra buzdította a magyar fiatalokat, hogy nyilvánosságra hozzák a 12 pontban megfogalmazott követeléseiket, és harcoljanak azok valóra váltásáért. Nincs többi idő hosszas tanácskozásra vagy halogatásra. Az eszmék megértek, az élet szüksége követeli azokat. Magyarország pillanatai drágák. A nemzet nem elégszik meg többé egyes engedményekkel. Sok időn át aludtunk és sínlődtünk a nyomor, a mellőztetés, a nélkülözés és szűkölködés folytókosványában. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egekbe nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet, bajnok nemzetem. Petőfi Sándor 1847. februárjában vetette papírra ezeket a sorokat. Alig több mint egy évvel később, 1848. márciusában a nemzet egy újabb, egekbe nyúló kősziklát emelt. Azóta mi magyarok, éljünk bárhol is a világban, minden év március idusán összegyülekezünk, hogy a költő szavaival élve áttekintsük a múltnak tengerén, és szemünkkel azt a bizonyos kősziklát keressük. Nemzeti színű kokárdát tűzünk a szívünk fölé, gyermekeink kezébe apró zászlóskákat adunk, kimegyünk a térre, és megpróbáljuk megfejteni a titkot. 1848 kősziklájának titkát. Ma is ezért találkoztunk itt az iskola aulájában, hogy emlékezzünk azokra az emberekre, akik életük árán is megpróbálták visszaszerezni hazánk függetlenségét. A tegnap délutáni mandala előadáson már átérezhettétek ennek az ünnepnek az fényét. A mai megemlékezésünkben pedig segítségünkre lesznek az alsó tagozat drámacsoportjának tagjai. Műsorukat betanította Bartáné Szanics Éva. Közreműködik az énekkar Laurinyec László vezérletével, a Furuja tanszék Boly Gergő tanár úr vezetésével, valamint a néptánccsoport Boros Mihály tanár úr irányításával. A műsorban látható Huszár Csákó, Kosárkó Györgyi tanárnő, a kartok pedig Kövér Gyula kezemunkáját dicsérik. A műsor díszletét Árvai Csilla tanárnő tervezte, az zenei alapot pedig Kiskata bocsátotta rendelkezésünkre. A műsor része lesz majd a himnusz, kérlek benneteket, hogy majd kellő tisztelettel és felállva hallgassátok végig. A műsor után a Rákóczi utcán osztályonként elsétálunk a Kossuth térre, ahol eléneklünk néhány Kossuth nótát, majd a Béke úton visszasétálunk az iskolába, és folytatódik a tanítás.